Bazzeg, hogy a Annyira bárkódot kínos, hogy nem valahol hallja. 1v1-be megverted, vagy lelőtted, vagy mit tudom, mit csináltál vele, feldugtad a seggedbe, Igen. azt, hogy erre vered magad. Kiveri magát? Ha megtettem Ezt bárkódot mondták. is. Micsoda? De mikor hallottátok, hogy én erre verem magam? Streambe ott beszélgették, meg Az- írkálták. Kegyetlen. Ja, meg a Dante... Láttam Na hát a Karmának Danti, aznak olyan büli feje van, bazdmeg, hogy megláttam, én erőgtem magam. De amúgy Ez a bárkoddal 1v1 ezt elveted, hogy mi volt? Igen. És De most hol? az izé. De én arra verjem Bazd meg. magam. Én nem tudom. Én a Igen. Devet is elpicsáztam, bazdmeg, mégsem verem. Micsoda? A Devet is elpicsáztam, amikor még Asian-ös volt. Az nem Hú, nehéz. hát ez Mégsem jó rég verem volt, magamat geci. rá. Nem Izé, nehéz. Ha nincs meg a néztem a homlokának a Karmának a szöge, akkor nem profilját. adja be. Nézze a Karma profilját, ez ki van írva, hogy Dante írta, hogy izé, olyan vagy, mint restartlanon, csak foglalod a helyet. meg Micsoda, ilyenek. olyan? Azt írta Dante, hogy olyan vagy, mint restartlanon, csak foglalod a helyet. Hát, mert ő nagyon nagy a csepeli vérbe. Az a szép nebili fejével, amúgy nagy izé fogszabályzós dagadt kisgyerek. Láttam bootcampen, ott ült velünk szembe. Hát nagyon szép egy kis a haja olyan, Figyeld. mint valami papnak. Hát de nem bazzeg! Olyan pap! Mi van te fiú? Megjött a haj, pap? Geci, Visét meghaltam tartani rajta. célra? Vagy mi a geci? Meghaltam azon a hajó, geci. Hát nem? Olyan volt, mint a nőknek. Hát, most akkor ez ilyen pofázik. Hát. Izé van, is mi van? meghaltak, geci. Traktorral. Már Az mondom is be. izé, mindig figurázza a Traktor, restartot. az meg izé eke kappa, nem? Heke kapa! Istenem, ezek a Jó, nevek. Ilyenek szólnak be bazdmeg. Ilyen aláírás kérek. Izé, Gabesonnak volt streamje. Így van, mint a traktor chat rossz, izé. Azt mondja neki a Gabeson, inkább vedd fel a... Várj, mit mondott, hogy vedd fel a makkos cipődet, meg a... A bárkódos 1v1-es cuccra. Csináltam? Mi? Screenshotot a bárkódos 1v1-ről. Nem. Fak. Izé le van fényképezve, hogy kapott egy hitet. Azt annyi. Ja? Kurva Nem szoktam szára. fényképezgetni az Na ilyet. mennyire verted el? 16-10. Az igaz. Hát de ez így szellem volt, hogy hol volt? Neten? Nah, izé online volt. Ja? De sose vertem magamat ilyenekre, miért verjem? Azt a izét, HTML-t, azt elverted már legalább? Annak a kis Micsoda? gyereknek annyira nagy a szája, HTML-nek. Az, 18 hallod, éves. bármikor, bárhol találkoztam, mindig a vesztes csapatból volt. Ezt most mondom, kaló volt bazdmeg. Ez miből gondolod, hogy a HTML festi a szemöldöket? Hát nézzél már rá, geci. Tehát olyan Hát fekete, néztem, bazd meg, láttam. olyan fekete, szőke haja és fekete a szemöldöke. Hogy van ez, bazd meg? Nem, fekete ilyen barna haja. lesz. Sound muted. Sound Kiömlött muted. belőlem a világ. Hopci! Hú, bazd meg. Guci miért ordítottam, szóval azt a kurva. Hopci! Azt a izé, restart, a dev, Az kopasz, az ami volt, de az is a... Hát tényleg kopasz, judott szégeci. De ezt meg tudod nézni? Kodi? Milyen? Ez nem tudom, meg tudod nézni. Péter Faragó. Ja, nem, Milyen Petra? Péter? Hát figyelj, ez nem ez tuti cigány geci, ezt most megmondom. Cigány. De Ez tudod, olyan szerinted gypsy- hány? 16 éves geci. Jé, Milyen és melle Hosszú. van? Milyen melle van? Mi beledugnád a fejed? Hát... Nem meg Belefújnád geci. az orrod? Lelopja a cipőmet, bazd meg. A dev? Hát mi van azzal? Hát de múltkor balhéztatok a balozeráékkal, meg a devvel. Jaj, hát Lonza. Vagy a Pixel, vagy mi a faszom tudja már, mit megkérdeztem, magyaráztatok hogy a ott. Pixel az bolt, vagy egy csapat. Geci, azt erre izzét elmondom, te fiú. Ver itt a nyálat, geci. Azt írtam is neki. Izzé, vagy 2 nappal ezelőtt. A török meccs az mi a fasz van? Az, vagy a Zaim klub elleni meccs végeredmény hol van? Hát nem látom, bazd meg. Nem tudom, most jöttem haza. Azt nem mertek kirakni, mert kikaptak, bazd meg. Fú, öcsém. Kis kopasz buzi. Az, ahogy járkált, bazd meg. Akkor Zsebrő. megláttam, akkor... Várjál, a Szabó, azt mondja, hogy Szabó, a Liliana vagy, hogy hívják a barátnőjét? Faszom tudja már. Leila. Leila, na az bazd meg, jó nagy. Segge nincs, de az nagyon nagy. Nagyobb, mint Dev, geci. Hát mondom, ez egy nagy
igaz szerelem. Ízések, fokhagyma segge van. Hát az. Ilyen fiús segge van, bazdmeg. Sound muted. Igen, Sound meg a szerelem. resumed. Szóval volt IC29 stream, azt Leila Úristen, kommentátor Levi, volt, azt mondta, hogy Deves sokan cigányozzák, meg ilyenek. Szóval Jaj, tudom. mi a neve, hogy tudod, geci? A fasz. Lehet cigány, nem? Hát ennek haja sose volt, geci. De Volt haja, de már akkor is kopaszott, az a Mickey egész. hát, hogy valahogy kinézett, hogy volt haja. De így így geci. már nem. El van hízva, dagadt köcsög. Na, hányan vagyunk itt? 10. Játszunk valamit. Hát,